túlzásul. Kiskunfélegyháziként ugye Petőfiről egy biztos, az, hogy mi történt azután, miután megszületett, meg mi történt azelőtt, hogy meghalt, mert ugye a születése helyében, meg a halál helyében is vannak viták, de az biztos, hogy Kiskunfélegyházán töltötte a gyerekkorát, itt tanult meg írni, olvasni, és ezért a két leghíresebb megzenésített versét, a Kislakán a Nagy-Dunántúl, ugye eredetileg Távolból című a versszíme, és a Befordultam a konyhára című dalokat szeretném eljátszani. Ezzel én megköszönöm a házigazdáknak, hogy itt lehettem, és önöknek meg, hogy eljöttek, és énekeljék jó hangosan úgy, ahogy már a többi dallamot is tették. És Pál László fog brácsán kísérni.